Szeretettel köszöntöm a Székely Bertalan Művelődési Ház és Könyvtár, valamint a Szadai Nyugdíjas Klub által rendezett Hóvirág Szavaló Verseny résztvevőit és kedves vendégeit. Az idei alkalom a harmadik szavaló verseny a Hóvirág kategóriában, ami azt jelenti, hogy tavaszi nyugdíjasok számára meghirdetett szavaló versenyek közül a Székely Bertalan Művelődési Ház és Könyvtár és a Nyugdíjas Klub idén harmadjára rendezi meg ezt a szavaló versenyt. Első körben szeretném bemutatni önöknek a zsűri tagjait. A zsűri elnöke Novák Lászlóné Gréti, a Szadai Tájház vezetője. A zsűri további tagjai Kerékné dr. Vida Paula és Harsányiné Gilvácsi Györgyi. Nagy öröm volt számomra regisztrálni a jelentkezőket, akik elsősorban Szada, Gödöllő és Erdőkertes nyugdíjas klubjaiból érkeztek. Bízom benne, hogy mindenkinek sikerült felkészülni, és hogy jól fogják itt érezni magukat. A szavalóverseny lebonyolítása gyakorlatilag úgy történik, hogy szólítjuk a szavalókat, majd az összes szavaló meghallgatását követően rövid szünetet tartunk, amikor is a zsűri összeül és meghozza az eredményeket, ezután pedig eredményt fogunk hirdetni. Akkor szólítom Pálinkás Ibolyát, és a következő szavaló majd Gajder Józsefné lesz. Turmezei Erzsébet verse, a harmadik. Valamit kérnek tőled, megtenni nem kötelesség. Más mond a jog, és más súg az ész. Valami mégis azt kívánja, tedd meg, ha teheted. Mindig arra a harmadikra hallgass, mert az a szeretet. Messzire mentél, fáradt vagy, léptél százat. Valakiért még egyet kellene. Te tested, véred, lázad. Majd máskor nyugtat meg az ész, és a jog józanságra int. De egy szelíd hang assúgja megint, tedd meg, ha teheted. Mindig arra a harmadikra hallgass, mert az a szeretet. Valakin segíthetnél. Joga nincs hozzá, nem érdemli meg. Tán összetörte a szíved. Az ész is assúgja, minek, de Krisztus nyomorog benne, és a szelíd hang halkan újra kélel. Tedd meg, ha teheted. Mindig arra a harmadikra hallgass, mert az a szeretet. Ó, ha a harmadik egyszer első lehetne, és diktálhatna, vonhatna, vihetne, lehet elégnél hamar. Valóban esztelenség volna, de a szíved békességről dalolna, s még elveszítenéd, bizony megtalálnád az életet. Bízd rá magad arra a harmadikra, mert az a szeretet. Ibolyának köszönöm szépen a felkészülését és a részvételét. Következő szavaló Kócián Perencné, Marika Gödöllőről érkezett, az Őszikék Nyugdíjas Klubból. Marika tavaly is indult már a versenyen, szépen szerepelt, úgyhogy hallgassuk őt szeretettel. A Biblia. Nemes Tóripálnak ócska bibliája. Az édesanyjáról maradt még reája. E vén bibliába örök emlékképpen Tóripál egyet s mást följegyezett szépen. Lányunk volt csak eddig, de most már van egy gyerek. Így hát a jövőbe bízni inkább merek. Gazdag lett. Fiam az én drága kincsem, áldassék az Isten. Hol lassan, hol gyorsan, az idő csak tellett, de legkeservesebben a beteg ágy mellett. Nagy beteg a fiú, ott virraszt mellette, szülők nehéz gondja, szülők hűszerelme. Már alig hallatszik szívének verése,
mikor végsőt lobban a betegszoba mécse. Kialudt a mécses, de ragyog a hajnal, megküzdött a gyermek nehéz kórral, bajjal. Bízom abba, kibe elejétől hittem, áldassék az Isten. Megnőtt a fiú, délceg, dalia, mondja az apja, nem soká katona. El is vitték, messze. Jöttek a levelek, eléveszi az apja azt a régi kopott könyvet. És írja, büszkén írja, hősfiunk mellére vitézségi érmet tűzött a vezére. Levágott 4 muszkát, neki baja nincsen, áldassék az Isten. Megint jött egy levél, de nem a fiú írta. Most már az apa is elfakadám sírva, de letörli menten szeméből a könnyet, előveszi azt a régi kopott könyvet, és írja, lassan írja, golyótól találva, elesett a fiunk nagy orosz csatába. Lelke már az égbe tölti a szent testét, mert karácsony éjjelén födelték el testét. Evén Bibliába több bejegyzés nincsen. Áldassék az Isten. Köszönjük szépen. Kócián Ferencné Marikát Gödöllőről, az Őszikék Nyugdíjas Klubból hallhattuk, és nem Mária Besnői Kalász csoportból, viszont most már tényleg Gajder Józsefné Margitka a Mária Besnői Kalász csoportból következik. Ő is szintén Gödöllőről érkezett. Gergelyné Kostyán Marian verse. Az emlék. Az emlék néha olyan, mint egy álom, valószínűtlen színekben ragyog. Minél messzebb, távolabb kerüljön, nem más, mint a fénylő csillagok. Ezernyi színben pompázó meteor, megfoghatatlan csalfa déli báb, mely feltűnik, és ragyogni látod, és eltűnik, és nem látod tovább. Az emlék szépít, minél régebben történt, könnyű, mint egy sejmes lepkeszárny. Létezik, állandó, mégis messze van, eleltűnő, csodálatos talány. Az emlék mély, és nincs határköve, kis fantáziával néha óriás, ködös, rózsaszínű sejem fátyolában, édes, merengő, forró és csodás. Ha emlékezel, jusson eszedbe, és fogd erősen gyenge szálait, hogy el ne szakadjon, vagy el ne tűnjön gyorsan, mint reggelre kelve színes álmaid. Gondolj akkor egy szeretett alakra, ki vár, távolról integet. Az emlék fáj, sötét és borongós, de higgy, mert jő egy szép kikelet. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Következő verset Blanár Béláné Erzsike fogja elmondani, aki Erdőkertesről érkezett, a Rádérünk Plusz 60 nyugdíjas klubtól. Szervusztok, jó estét kívánok. Hajnaltól alkonyik, Pecnyik Pál versre. Hajnaltól alkonyig tart a földi élet, sokan el sem érnek 70-80 évet. Bozótos, kövecses ez a földi pálya, vándor az út végét, most még nem is látja. Ám folyton menni kell, nem lehet megállni, fagyos úton meleg napsütésre várni. Mégis boldogan fut, mert van kísérője, bajok, vészek között, hűvédelmezője. Jézus,
lelke által fele fut az úton, így földi élete ének hárfa húron. S amíg egymás után suhannak az évek, lelassul a futás, halkabb lesz az ének. Közeleg az alkony, elfárad a vándor, lassan összecsuklik, rozzant földi sátor. Lelki szeme gyakran a túlsó partra réved, tudja, ott várja őt boldog, örök élet. Ott már teljes a csend, bűnvihar se tombol, hazaért a vándor, múltra nem is gondol. Urád dicséri ő már örök jelenben, halleluját zengő mennyei seregben. Köszönjük szépen! A következő verset Mohácsi Kálmánné fogja előadni, aki szintén Erdőkertesről érkezett a Rádérőn plusz 60 nyugdíjas klubtól. Szerbusztok! József Attila mama. Már egy hete csak a mamára gondolok, mindig megmegállva. Nyikorgó kosárral kezében, ment a padlásra, ment serényen. Én még őszinte ember voltam. Ordítottam, taporzékoltam, hagyja a dagat, ruhát másra, s engem vigyen föl a padlásra. De ő csak ment, s teregetett némán. Nem szidott, nem is nézem én rám. S a ruhák fényesen suhogva, kerintek szálltak a magosba. Nem nyafognék, de most már késő. Most látom, milyen óriás ő. Szürke haja lebben az égben, s kékítőt old az égvizében. Köszönöm szépen! Mihászki Józsefné, Ani a következő versmondó, aki szintén Erdőkertesről érkezett a Rádérünk plusz 60 nyugdíjas klubból. Vörös Marti Mihály Petike. Bús mogorván ül Petike. Ha, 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 Péter és a bú a mennykőbe. Mi baja? Anyja kémli jó szemekkel, hűszemekkel jó öreg. Azt gondolja a fiacskája, tám beteg. Kell Galuska, Peti fiam, eszel-e? Dehogy eszem, dehogy eszem. Ki vele? Kell bor, édes szép fiacskám. Iszol-e? Dehogy iszom, el vele. Kell sarkantyú csizmádra, Petikém? Kalpagodra, tolls mentédre, rókaprém? Mit nekem toll, mit nekem prém, sarkantyú, ha a szívemben, mint a róka, rágabú. Kell-e könyv? A szomszéd könyve. Biblia? Mit nekem könyv? A beszéd, mint Szófia. Egy barátom van nekem, csak a halál. Azt tudom, hogy innen-onnan lekaszál. Az egekre, Peti fiam, meg ne haj. Annyi benned a sóhajtás, mint a raj. Átidézem tán Juliskát? Láthatnád? Szól mogorván Péter úrfi. Hol van hát? Ármány adta Péterkéje, még mi nem volt a bibéje, sem kalapja, sem mentéje, sem a sarkantyú zenéje. Nem kell neki rókamája, sem a szomszéd bibliája. Neki, nem kell neki bor, galuska, de bezze kell a Juliska. Bár negédes és hamiska, de vidor, szép és piroska. Sem mehetnék, sem ihatnék, csak Julcsával nyájaskodnék. Ej, Petikém, szép fiam, hát ez a baj. Gondom lesz rá, hogy nagyra nő, és meg ne haj. Most takarodj az iskolába, rossz fiú. Meg ne lássam, hogy pityereksz. Férebú, iskolában Juliskát elfeled, Isten éltet 10 év múlva elvehet. Köszönöm. Köszönjük szépen. Következő előadó Major Józsefné Magdi lesz, Erdőkertesről érkezett ő is a Rádérünktől. Hegedűs Géza verse. Mikor a gyermek? Mikor a gyermek gőgicsél? Az Isten tudja, mit beszél. Csak mosolyog és integet. Mit gondol?
Mit mond, mit nevet? Mint virággal az esti szél, az anyja vissza úgy beszél. Oly lágyon, oly édesen, de őt sem értik senki sem. Hogy mit beszélnek oly sokat, apának tudni nem szabad. Égi nyelvez, mély titok, nem értik, csak az angyalok. Van még egy ilyen rövid bentatom. Dulai Pál, hagynagyuram. Hagynagyuram, hagynagyuram. Mi bajod van, édesfia? Piros vér foly a mentére. Nem bánt, csak az orrom vére. Hagynagyuram, hagynagyuram. El ne essék itt az útban. Belebotlán egy nagy kőbe. Szeges szúron csak előre. Megy a honvéd, áll a hagynagy. Mély sebébe összeroskad. Hagynagyuram, hagynagyuram, csak előre, édesfiam! Köszönjük Magdikának a szavalatot. Következő versmondónk Török Istvánné Erzsike, Szadáról, a Szadai Nyugdíjas Klubból. Tavaszhoz, Petőfi Sándor verse. Ifjú lánya a vén télnek, kedves kikelet, hol maradsz? Miért nem jelensz meg a világ felett? Jössz te, várnak rád régi barátaid, vondd föl a kék ég alatt a fák zöld sátrait. Gyógyítsd meg a beteg hajnalt, beteg most szegény. Oly halványan üldögél ott a föld küszöbén. Áldást hoz majd a mezőre, ha meggyógyítod. Édes öröm könnyeket sír, édes harmatot. Hozd magaddal a pacsirtát, nagymesteremet, aki szép szabad dalokra tanít engemet. S ne feledd el a virágot, ne feledd el ezt, hozz belőle, amennyit csak elbír két kezed. Nagyobbodtak a halálnak tartományai, s bennük sokan a szabadság szent halottai. Ne legyenek szemfedőtlen, puszta sír alatt, hincsre álljuk szemfedőül a virágokat. Köszönjük szépen. Következő versmondók Bartók Józsefné Marika, szintén Szadáról, a Nyugdíjas Klubból. Dzsida Jenő, édesanyám keze. A legáldottabb kéz a földön, a te két kezed, jó anyám. A rettentő semmi mélyén álltam, közelgő létem hajnalán. A te két kezed volt a mentőm, s a fényes földre helyezett. Add ide csak egy pillanatra, hadd csókolom meg kezedet. Ez a kéz áldja, szenteli meg a napnak két-két italát. Ez a kéz vállalt életére gyilkos robotban rabigát. Ezt tette értünk nappalokká, a nyugodalmi perceket, add ide csak egy pillanatra, hadd csókolom meg kezedet. Hányszor ügyelt rám ágyam mellett, ha éj sötétben dőlt a föld, hányszor csordult a bánat könnye, amit szememről letörölt. Hányszor ölelt a szent kebelre, mely csupa-csupa szeretet, add ide csak egy pillanatra, hadd csókolom meg kezedet. Ha megkondult az est harangja, keresztvetésre tanított, s felmutatott a csillagokra, úgy magyarázta, ki van ott. Vasárnaponként kora reggel a kis templomba vezetett, add ide csak egy pillanatra, hadd csókolom meg kezedet.
lábam alól, ha néha-néha. El is tévedt az igaz út, ujjaid rögtön megmutatták, látod, a vétek szörnyű rút. Ne hidd, anyám, ne hidd, hogy egykor feledni bírnám ezeket, add ide csak egy pillanatra, hadd csókolom meg kezedet. Ó, hogy így drága két kezeddel, soká vezess még, adja ég. Ha csókot merek adni rája, tudjam, hogy a lelkem tiszta még. Tudom, hogy egy más, szebb hazába a szent jövendő nem veszett. Add ide csak egy pillanatra, hadd csókolom meg kezedet. A legáldottabb kéz a földön, a te két kezed, jó anyám. Mindenki áldja közeledben, hát én hogy is ne áldanám. Tudom, megáldja Istenünk is az örök jóság, a szeretet. Némán, nagy forró áhítattal, csókolom meg a kezedet. Köszönjük szépen, lám az izgalom terápiás hatása, a rekedtségnek nyoma sem maradt. Következő szavalónk Simon Jánosné Terike lesz Szadáról. Várnai Zseni nem volt hiába semmi sem. Nem volt hiába semmi sem. Igaz, kicsit fáradt vagyok. Acélkerék is megkopik, ha szüntelen csak forog. Kopik, kopik, de fényesül. Nem fogja be a rozsda sem. Csiszolja minden mozdulat. Forog, forog ezüstösen. Igaz, kicsit fáradt vagyok. Nem adnak ingyen semmit ám. Voltak keserves napjaim, volt sok feldúlt éjszakám. Amíg egy gyermek nagyra nő, bizony egyet más tenni kell. Legalább így az életem nem folyt el csipcsup semmivel. Ránézek nagyfiamra, s egyszerre oly üde vagyok, a szemem harmadgyöngyös hajnali rétgyanánt ragyog. Leánykám, mint a március rügyekbe zárt kölyök tavasz. Őt nézem, s bimbókorom felettem sugaraz. Nem siratom tüntéveim, hiszen az idő úgy sem áll. Csak aki meddőségekben élt, azé a vénség a rút halál. Szánom az ínyen célvezőt, csömörnél mása nem marad. Koldús, ki mit sem áldozott, nem gyűjtött más, csak aranyat. Nem volt hiába semmi sem. Igaz, kicsit fáradt vagyok. Nehéz a toll is néha nap. De a lehalkult szívverés fiam szívén erőre kap. Szépségem múlik, nem sírok. Leánykám arcán tündököl. Szinte sok is-e két gyerek milyen roppant kincset örököl. Igaz, kicsit fáradt vagyok. Bár néha nap békétlenül lázongtam, s nem tudtam én, hogy űrmöm mézé édesül. Sokat fizettem? Nem tudom, hiszen mindennek ára van. Ezerszer újra kezdeném, alázatosan, boldogan. Köszönjük szépen. Szeretném a mezőny egyetlen férfi tagját szólítani, Galambos Sámuelt Szadáról, a Nyugdíjas Klubból. Üdvözlök mindenkit, a megjelenteket. Hát Petőfitől a szeptember végén, és ha belefér az időbe, még a falu végén kurta kocsmát. Szeptember végén. Még nyílnak a völgyben a kerti virágok. Még zöldel a nyárfa az ablak előtt, de látod amottan a téli világot?
hótakará el a bércitetőt. Még ifjú szívemben a lángsugarú nyár, még benne virít az egész kikelet, de íme sötét hajam őszbe vegyül már, a téldere már megüté fejemet. Elhull a virág, ele iramlik az élet. Gyere, ülj, kedvesem, ülj az ölembe ide, ki most fejedet, keblemre te véd le, holnap nem omolsz-e, síroknak tetéje. Hogyha elhullok, tetemimre, könnyedve borítasz-e szemfödelet, rábírhat-e majdan egy ifjú szerelme, hogy elhagyod érte az én nevemet. Ha eldobod egykor az egy özvegyi fátyolt, fejfámra sötét lobogó ulakat, és feljövök érte a síri világból, az éj közepén oda leviszem azt. Letörölni véle, könnyeimet véled, aki még mindig szereti hívedet, akkor is, ott is, örökre szeret. A másik meg akkor a falu végén kurta kocsma, ez egy kicsit vicces. Na, falu végén kurta kocsma. Oda rúg ki a szamosra, meg is látná magát benne, ha az éj nem közeledne. Az éjszaka közeledik, a világ lecsendesedik. Pihen a komb, kikötötték, benne pihen a sötétség. De a kocsma, hát veszek sajnos, hangos. Színbalmoz, munkálkodik a színbalmos. A legények kurjongatnak, szinte rengbeli az ablak. Kocsmárosné, aranyvirág, ide a legjobbik borád, vén legyen, mint a nagyapám, és tüzes, mint ifjú babám. Egyszer jönnek, kopogtatnak, csendesebben vígadjanak, azt üzeni az uraság, hogy lefeküdt, aludni vágy. Ördög bújjék az urakba, temedik menj a pokolba, húz rád cigány, csak azért is, ha mindjárt az ingemért is. Megint jönnek, kopogtatnak, csendesebben vígadjanak, Isten áldja meg kenteket, szegény édesanyám beteg. Feleletet egyik sem ad, kihörpintik boraikat, véget vetnek a zenének, hazamennek a legények. Köszönöm. Az idei Hóvirágszavaró verseny utolsó előadója következik, Kis Andrásné Zsuzsi, a Szadai Nyugdíjasló vezetője. Nagy László, adjon az Isten! Adjon az Isten szerencsét, szerelmet, forró kemencét, üres vékámba gabonát, árva kezembe parolát, lámpámba lángot, hogy ne kelljen, nem, hogy lámpámba lángot, ne kelljen korán az ágyra hevernem, kérdésre választ ő adjon, hogy hitem széjjel ne dűljön. Adjon az Isten fényeket, temetők helyett életet. Nekem a kérés nagy szégyen. Adjon úgy is, ha nem kérem. A következő vers Petőfi Sándor anyám tyúkja. Ej mi a kő tyúkanyóken, a szobában lakik ittben. Lám, csak jó az Isten jótád, hogy felvitte a kent dolgát. Itt szaladgál föl és alá, még a ládára is fölszáll. Eszébe jut kotkodákol, nem verik ki a szobából. Dehogy verik, mint a galambot etetik. Válogat a kendermagban, s kis kirány sem élhet jobban. Ezért aztán tyúk a nyóhát, jól megbecsülje kend magát. Vigyázzon, hogy ne legyen ám, tojás szűkében az anyám. Morzsa kutyám, hegyezd füled, hadd beszéljek mostan veled. Régi cseléd vagy a háznál, mindig emberül szolgáltál. Ezután is jól légy morzsa, kedvet ne kapj atyuk húsra. Élj atyukkal barátságba, anyám egyetlen országba. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen a ráadás verset is. Király Ilona, álomfa alatt. Rég elfelejtett dallamok fülemben csengenek.
Rég elszakadt gitárhúrok, lágy hangon pengenek. Hogy mit szeretnének mondani a régi dalok? Felejts el mindent, ami rossz, mit az élet adott. Jöjj el velünk, elviszünk az álomfa alá. Oda, ahol hajdanán jó anyád ringatá kicsinke pólyás testedet, s hozzá halkan dalolt az életről, mely vár rejád. A lelke benne volt. Nyugodt, békés álmot kívánt, és hozzá életet, és hogy a szerencse a tenyerén hordozzon tégedet. Gazdag legyél, és gyönyörű, s a legszebb szerelem legyen tiéd, ha felnövöl. De a szíved hű légyen. És hogyha néha bánatok borulnak rejád, vezesse Isten életed a nehézségen is át. Mert nem lehet az élet mindig könnyű, sima, csak úgy vigyázz, ne belőled fakadjon a hiba. Így szóltak a régi dalok az álomfa alatt. Réges rég voltam kisgyerek, az idő elszaladt. Tudatlan voltam, mikor nékem anyám dalolt. Most értem csak meg igazán, hogy milyen igaza volt. Gondolatok a Gödöllői Erzsébet parkban. Bágyat napfény süt át az őszi lombokon. Megállok a szobor előtt, és a múltra gondolok. A szobor színes lesz, él, szinte hallom lépteit, hallom gyönge suttogását. De jó nekem mindig itt. Arca kivirul, lelkem megbékél, a gödöllői dombok csöndes rejtekén. Ilyenkor az ablakokba sok kicsi gyertya ég, mert köztünk van a királynénk, ki most egy kicsit, csak a miénk. De hirtelen sötét lesz, kialszik minden fény, mert gonosz kezek kioltották drága életét. Köszönöm szépen. Megőrzöm ezeket a gondolatokat magamban, és jövőre nem adjuk a láb kettő versnél, úgyhogy már most mondom, hogy kettő versel kell készülni. Megkérem akkor önöket, az előadókat és a vendégeinket is, hogy fáradjanak ki, kis vendéglátással készültünk arra az időre, amíg a zsűri összeül és eldönti az eredményt. Köszönöm szépen! A nagy várakozás idejében a zsűri meghozta az eredményeket, döntött a díjazottakról, de mielőtt eredményt hirdetnénk és díjátadásra kerülne a sor, szeretném mindenkinek megköszönni, hogy eljött, felkészült, és egy emléklappal és egy virággal meghálálni a részvételt. Pálinkás Ibolyának, aki először mondott verset, ugye el kellett mennie, úgyhogy félreteszem számára a virágot és az emléklapot. Viszont Gajder Józsefné, aki a második szavalónk volt, szeretném átadni neki az emléklapot, és akkor itt mindenkinek sorban. Köszönöm szépen a felkészülést. Köszönöm szépen. Én is köszönöm. Kócián Ferencné. Köszönöm szépen a részvételt. Blanár Béláné.
Erdőkert eső. Mohácsi Kálmánné. Köszönöm szépen. Mihálszky Józsefné. Köszönöm. Major Józsefné. Török Istvánné. Bartók Józsefné. Simon Jánosné. Galambos Sámuel. Nem, itt van Samu bácsi. Kis Andrásné. Most szeretném megkérni a zsűri elnökét, Novák Lászlóné Grétit, hogy eredményt hirdessen. Ilyenkor szokták mondani, hogy a zsűri nehéz helyzete volt, azt is, hogy szigorúak voltunk ám, de igazságtalanok. Az igazság az, hogy nagyon nagy öröm ezeket a verseket hallani. Én az első versenyen voltam, és most. Most nagyon érdekes, hogy a két év alatt hogyan alakult a felhozatal. Nagyon szép, klasszikus verseket hallottunk, amit mindig nagyon jó hallani. És amelyek olyan közkincsek, hogy gyerek, felnőtt, idősebb kell, hogy tudja ezeket a verseket, és azt is kell, hogy tudja, hogy ez mit jelent mindnyájunknak. És több olyan vers volt, ami mondjam így, hogy az életkorhoz kötődik. Tehát azt a bölcsességet, azt a tudást, azt a emlékanyagot közvetítette, amelyet önök átéltek, átélnek, és szeretnék, hogyha más is tudná, hogy ez így van. Sok megkeseredett idős embert látunk. Hát itt nem. Lehet, hogy az önök élete nagyon szerencsés volt, nem biztos. Az se biztos, de én azt gondolom, hogy az, hogy a verseket szeretik, hogy a szó ereje az önöknek jelent valamit, az talán segített, vagy segít abban, hogy jobban viseljék, hát, hogy is mondjam, könnyebben viseljék azt, ami az időskorban nehéz azt is. De az is kiderül, hogy mennyi minden érik be. Tehát amit az ember fiatalkorában, gyerekkorában nem tud, egyszer csak beérik. Nem csak a borral van úgy, hogy az óbor az egy nemes dolog. És ezt nagyon-nagyon szépen köszönjük önöknek, mert ez nagyon nagy élmény volt. És azt gondolom, hogy azok a versek, amik itt elhangzottak, a többieknél is fontossá váltak, lehet, hogy megkeressék, lehet, hogy megtanulják, lehet, hogy csak emlékeznek rá, de gazdagabb lesz az életük ezzel. Én elég sok gyerek meg fiatal szavaló versenyen zsűriztem. Hát másról szól az a dolog. Ugye ott többnyire a tanár mondja, hogy édes jányom vagy fiam, ez neked jó fog állni, ezt megtanulod, ötször felmondod, nem téveszthetsz, mert akkor hátul kötöm a sarkadat. Itt másról volt szó. Lehetett érezni, hogy van, aki évek óta érleli magában azokat a gondolatokat, azokat a szavakat. Lehet, hogy van, akiben nem érett úgy meg a visszaadásra, de akkor is volt egy hitele az érzésekben. És azért ez nagyon ritka, amikor hiteltelen szó nem hangzik el egy teremben.
No hát akkor elmondanám, hogy külön díjakat és első, második, harmadik díjat állapítottunk meg. Egyáltalán nem biztos, hogy igazságos, ami most ezt így gondoltuk. Biztos, hogy azok megérdemlik, akik kapták. Valószínűleg olyan is érdemelt volna, aki most nem kapott. Mondanám. Először a külön díjakat. Mohácsi Kálmánnél kapott egy külön díjat. A bátorságáért, azért a szeretetért, ahogy ezeket a verseket elmondta. Köszönöm szépen. És hát József Attiláról nem mondok semmit, mert elfogult vagyok. Szintén külön díjat kapott Gajder Józsefné. Gajder József. Harmadik díjat kapott Simon Jánosné. Emlékszünk Terike versére, hát véletlenül van egy fia meg egy lánya, én nem is tudom, hogy hogy is lett ez a... Hát ezt akartam mondani, csak hát nem voltam benne biztos. Második helyezett lett Bartók Józsefné. Nagyon-nagyon, nem szoktuk ezt a verset hallani, és egyre hívnám fel a figyelmet, hogy az egész versnek volt egy nagyon szép íve. Tehát ahogy elindult, ahogy építkezett, hát ez már majdnem a profikra jellemző. És első díjat nyert Kócián Ferencnél. A nagy szívével. Köszönöm szépen. És én is köszönöm, hogy meghallgattam.